Tisztelt kiállítás és konferencia látogatók! A 21. század egyik legfontosabb globális stratégiai kérdéskörévé vált a fenntartható és biztonságos energiagazdálkodási rendszerek kialakítása. Ezért minden olyan alkalmat meg kell becsülnünk, ahol az energetika területén tevékenykedő elhivatott és képzett szakemberek találkozhatnak, eszmét cserélhetnek, és ahol új és innovatív együttműködési lehetőségek indulhatnak el. Hazánk számára az energiafüggőség csökkentése, a modern és biztonságos energiagazdálkodási rendszerek megteremtése, valamint a korlátozottan rendelkezésre álló hazai erőforrásokkal történő felelősségteljes gazdálkodás kiemelten fontos cél. A Renexpo nemzetközi energetikai szakkiállítás immár 8. alkalommal támogatja közös törekvéseinket. Egy helyre szervezve vállalkozókat, szakembereket, fogyasztókat, befektetőket, döntéshozókat és a civil érdeklődőket. Ezért is vállalt el a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium klímapolitikáért, megújuló energetikáért és kiemelt közszolgáltatásokért felelős államtitkára, Horváth Attila Imre, a rendezvény fővédnökségét. Államtitkár úr nevében is köszöntöm a tisztelt szakmai közönséget, a rendezvényre látogatókat, a kiállítás szervezőit és minden érdeklődőt. Engedjék meg, hogy néhány olyan szakpolitikai eredményre felhívjam a figyelmüket, amelyeket a kormányzat az elmúlt 4 év során a megújuló energetika, az energiahatékonyság és a klímapolitika terén elért, illetve amely intézkedésekkel megalapoztuk a legfontosabb 2020-ig terjedő időszakra vonatkozó hazai energetikai vállalások teljesítését. Magyarország jó úton halad a 2020-ra vállalt 14,65%-os megújuló energia részesedési cél teljesítése felé, hiszen a megújuló energia részaránya 2012-ben már elérte a 9,6%-ot. Ezzel a 2016-ra előirányzott részarányt is teljesítettük. Fontos hangsúlyozni, hogy Magyarország 2000 óta 15%-kal, a 2005-ös szinthez képest a vállalt 16%-kal csökkentette az üvegházhatású gázok kibocsátását. Megalkottuk a 2030-ig tartó iránymutató nemzeti energiastratégiát, a 2020-ig szóló Magyarország megújuló energiahasznosítási cselekvési tervét, a második nemzeti energiahatékonysági cselekvési tervet 2016-ig, kitekintéssel 2020-ig. Előkészítettük a nemzeti éghajlatváltozási stratégiát és a nemzeti épületenergetikai stratégiát is. Az eddigi szakpolitikai tapasztalatok és energiapiaci trendek figyelembevételével 2014. június 30-ig elkészítjük Magyarország megújuló energiahasznosítási cselekvési tervének szakmai felülvizsgálatát is. Látványos és a lakosság, valamint a vállalkozói és intézményi szektor széles rétegeit elérő fejlesztési programokat indítottunk és hajtottunk végre. A legnagyobb épületenergetikai megtakarítási potenciállal rendelkező épületek felújítására vonatkozó és a kormány által 2010-ben 14 milliárdos forráshiánnyal átvett Panel 2 programra 2013-ban a kormányzat előteremtette a szükséges forrásokat, amely így összesen több mint 320 ezer panellakás felújításához járul hozzá. Az új Széchenyi terv környezet és energia operatív programja keretében 2011-ben 41,5 milliárd forint, a 2012-13-as években pedig 105 milliárd forint keretösszeggel nyíltak meg pályázati lehetőségek. Elsősorban megújuló energiaforrások alkalmazására irányuló és energiahatékonysági fejlesztések támogatására. Lakóépületek energiahatékonyságának fejlesztése érdekében az elmúlt 4 évben a kormány közel 50 milliárd forint összegű támogatást fizetett ki. Így több mint 220 ezer család otthonának energiafogyasztását és rezsiköltségének csökkentését ösztönöztük. A panelépületek energetikai korszerűsítésén túl a zöld beruházási rendszer keretében támogattuk a korszerű napkorrektoros háztartási használati melegvíz előállító rendszerek elterjesztését, a családi és társasházak komplex energetikai felújítását és megújuló energiával kombinált fűtéskorszerűsítését is.
2013-ban az EBR rendszer átalakításával és újraszabályozásával elindítottuk az zöld gazdaságfinanszírozási rendszert, ezáltal megteremtettük a lehetőségét annak, hogy az EU 2013-tól induló új kvótakereskedelmi rendszeréből származó bevételek 50%-át a zöld gazdaság fejlesztési célra lehessen fordítani. Az EFR keretében a közeljövőben új konstrukciók nyílhatnak meg energia és széndioxid megtakarítást eredményező támogatások nyújtásához a lakosság számára is. Az energiahatékonyság és a megújuló energiaforrások alkalmazásának növelése az Európai Unió 2014-2020-as időszakára vonatkozó pénzügyi tervezése során is hangsúlyos szerepet tölt be. Különös tekintettel a környezeti és energiahatékonysági operatív program kidolgozására. Az operatív program tervezete szerint, amelyet a kormány március végéig nyújt be az Európai Bizottságnak, a következő időszakban, az eddigi gyakorlattól eltérően a lakáscélú beruházások tágabb köre is támogathatóvá válik. Ilyenek a lakások külső nyílászárójának energiamegtakarítását eredményező cseréje, az épületek nyári hővédelmének javítása, a homlokzatok és födémek hőszigetelése, épületgépészeti felújítás, elektromos korszerűsítés, új energiahatékony épületek építése, távhőrendszerek komplex fejlesztése, valamint a megújuló energiafelhasználás növelése, okosmérők, villamos energiatárolási rendszerek fejlesztése. A támogatások köre kiterjed a lakosság, valamint az állami tulajdonú középületek és egyházi ingatlanok tulajdonosaira, üzemeltetőire is. Úgy gondolom, a Renexpo szakkiállítás és a kapcsolódó szakmai események a magyar megújuló energetikai közösség számára egy olyan jó gyakorlat és példa is egyben, ahol a különböző szektorok, a tapasztalatok és felhalmozott tudás integrálására épülve hozzájárulnak a hazai energetikai ágazat fejlődéséhez és megújulásához. A rendezvény fővédnöke Horváth Attila Imre államtitkár úr nevében is a szervezőknek eredményes rendezvényt, a kiállítóknak, a konferenciákra látogatóknak kellemes és hasznos időtöltést, valamint előremutató tapasztalatcserét és együttműködést kívánok. További szép napot kívánok!